Szevasztok, én Hexedron vagyok, és elérkeztünk a Survivor világába. És azért nem volt ilyen régen videó, mert nem volt kedvem Minecraftolni. Egy videón kívül se játszottam. Inkább Just Cause 2-ztem, amiről akartam egy videót csinálni, csak túl hangol, ha nem vette föl, hanem úgy beakadt. És itt még ilyen igen, és ugye megjelent az 1.7, és én 1.5-be vagyok. Milyen vagyok? Komolyan 1.5-be vagyok. És azt hiszem, itt beszincs. Be van rakva, vagy nincs? Nincs berakva a texture pack. Majd berakom a következő részbe. De ugye 1.5-be vagyunk, és ezt azért választottam ezt. Mert ebben még nekem jobban tetszenek a generálások. Igen, ugye abban már nagyon ritkán generált olyan helyre, amilyet én szerettem volna. És ugye ebben gyakrabban vannak az állatok. Vagy nem tudom, nekem ez is szimpibb, és úgy az a régi játékélmény, amikor még sokat játszottam ezzel a játékkal. Hát mostanában ugye nem játszok sokat, mint is láthatjátok. És most ez tényleg nap mint napos sorozat, mert ugye nem volt mostanában, nem is tudtam miről videózni, mert igazából ugye, nem akarok ordítozni, bocs, igazából úgy nem is tudtam mit, hát gondoltam, hogy adventure-t, de mit. Szóval így mondtam, hogy lesz ilyen mappokat letölték és végigjátszom, nem volt kedvem. Most az mekkora már letöltöm, biztos van egy csomó videó a YouTube-on róla, és gondolom most az. De igen, egy fontos dolgot szeretnék közölni veletek. Ha akartok, csinálok, aki még nem Minecraftozott, írja kommentbe, hogy kezdő, és akkor csinálok egy ilyen tutoriál bemutató videót, hogy hogyan Minecraftozzunk. És akkor ott 1.5-től fölfele mindent elmutatok. De egy 1.7-ben 1.6-ban mert 1.7 még nem mindenhol van. És hogyan kell craftolni, meg ilyenek. Szóval vágjátok! És jobban nekem ez most megint egyből nem vándoroltam, nehogy azt higgyétek, azért indítottam ugye a videót, hogy ott álltam a tengerparton, csak hogy különben ott spawnoltam alapból, és itt fogunk élni, szóval nem kell messze menni, meg sehova se kell menni, meg így jó. És majd így, ez nagyon jó lesz, mert jaj. Lehet kajával, kajagon, meg ebbe így, azt hiszem, itt már visszatér, meg azt hiszem a növesztési rendszer miatt. Tudjátok, hogy egyet kell ráütni, vagy az csak 1.6.7-ben van? Nem tudom, mert ha ebben nincs, akkor visszatérek még 1.6.4-ben, mert az is megvan. Mert azt hiszem nem tudom, hányig vissza tudok menni. Emlékszem, amikor régen Minecraftoztam, alig vártuk az 1.5-öt. Nem az 1.8-at, hanem haléhány. Igen, hogy vártuk ezt a új cucc kombót. Csak hogy eredeti legyek. És vágjunk fát, mert az jó. Ott megy le a nap. Ez milyen jó, hagyjuk. Nem mondom semmit, mert jaj, csak olyan videót ne készítsenek többet, ami elkezdik Survivor. Ez Survivor. Én sem tudom rendesen kimondani, de nem érdekel. Survivor, ennyi, megmondták. Igen, és itt 10 vagy 15 perces videók lesznek. Majd eldöntöm, hogy több részt tudjak hamar fölvenni. Hamar fölveszek sok részt, és hamar felnyomom a YouTube-ra. És ha felnyom a YouTube-ra, az nekem jó. Már kevés a videóm is, szóval
Ez most belehúzok. Begyártok egy rakat videót. Tudom, hogy miért először a házamat építem meg. Így. Nem baj, jó az úgy. Nem lesz nagy házam, csak szép lesz. Így. Lesz. Így. És ugye megnézem, hol tart a videó. És még akkor tudok. Még csak 5 perc, hát ez semmi se. 10 percnél szoktam meg általában megnézni. Nem vagyok hozzászokva ez az új időérzékhez. Nincs, hányadik, 6. érzék, vagy 7. mindegy. Nincs meg. Nincs meg bennem az X-faktor. Az a műsor is egy kacat. Kacat, mert nem akarok káromkodni. Hi. Nagyon vicces. Fog be, jó. Jó, azért ez nem volt eredeti, bevallom őszintén. Beszélj. De mit mondjak? Hát, ez a 1.5-ről beszéljek, vagy nem tudom. Ja igen, ha most nem is tudom milyen legyen a házam. Be van menve 2 a bemenetbe. Így de vicces vagyok. Na jó, tudom, hogy nem vagyok az. Miért laggol? Vagy laggol? És 1.5-ben nem is laggolok. Annyira, mint 1.6-ba vagy 1.7-be. Ugye 1.6-ba vagy 1.7-be több dolgot kellett betöltenie. Csak elérek sok blokkot. Jó, most az ott meg fehérből akartam, hogy... Most meg persze nem rak duplán. Direkt azért olyan óvatosan, hogy ha duplálak, akkor megkönnyítse a melómat. De nem. Most fog duplán. Azt hittem. Csináljunk egy craft ládát. Craft láda. Igen. Igen, és mondtam, hogy először is csákány kell. De már komolyan a hardcore az nem jó. Nem szeretem a hardcore-ot. Igen, amolyan vlog féle, hogy csak hogy eredeti legyek, különben nem lesz vlog. Főleg nem amolyan vlog. Annyira nem vagyok vicces. Nem most ennyi. Nem vagyok vicces, és kész. Akinek nem tetszik, az menjen el innen. Na jó, nem. Igen. Hallottátok? Slenderman! And Slenderman. Az jó van, hagyjuk. Ezeket a nyelvtörőket. Nem vagyok én nyelvész, vagy mi a retek. Vagy rák. Igen, hogy értelmes legyek, mint mindig. Igen. És mit nem mondtam még el? Ja igen, hogy miért nincsen a hardcore meghalási epizód. Mert ugye meghaltam, mert azért nincs több videó. Szerintem ezt azért levágtátok. Azért nincs fenn, fölvettem, mert videón kívül sose játszok, ez egy főszabály. Jó, de arra nem ásunk. Fölvettem és így fölgyorsította a hangomat, szóval így nagyon durva volt ilyen. Ez egy egér cincogásos hang. Neki mi ez? Ez sok fura hang. Nem ások lejjebb, mert nem látnátok. Azt utánom, hogy ilyen videós, néha profi is, aki is leás, hogy majd ott milyen jó lesz. Mindenki volt. Látod, most meg duplál rakta. Azt hittem. Most fogja. Nem. Most. Nem. Szimplán mellé rakom. Meg elfogy a fa. Mi ez? Most színes házunk lesz majd. Ennek is most így kell lennie. Már mindenit. Nem hiszem el. Erre föl tudtam jönni. Utálja a Peti. Mármint a Deli.
hogy a Deli busszal közlekedtek, ha. És nem jön még a karácsony, de én már hangolodok. Tényleg, csináljunk majd egy ilyen nagy... Csináljunk. Én csinálok. Csinálok majd egy ilyen karácsonyi különkiadást. Igen, amiben ti nem lesztek benne. Mindjárt elkészül a házunk. Most csak a... Miért? Most nem akarok izélni. Csórni másnak a szövegét. Nézzétek inkább Lukit. Ja, mi ez a hangzavar itt? Mi folyik itt? Gyöngyösen. Meg akar enni a pók. Jajjaj. Nyomos lába van asztal, de nem szék. Hihihi. Nem vicces. Jajjaj, bejön a pók. Hehehehe, itt bejön majd. Jaj, de jó. Föl kéne készülni. Haha. Készen állunk a harcra. Itt van már a húzós, van? Jó. Azt hittem, itt még nincs a húzós rendszer. Ez se voltál mindig. Nehogy azt hidd. Itt hiszál maga. Itt a pók. Szia pók. Yeah. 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 Megdögled. Yeah. Megkaptam az XP-t. Mit csináljak még? Gyöngyös. És megint nincsen, szóval... Azért kimegyünk. Jó, annyit nem kockáztatunk. Ebből a falból elveszünk, ez nem kell ide ez a blokk. Sokkal inkább kell nekünk. Ne röhögjetek. Nem kell. Nem akarok a sütővel megsütni semmit. Mit akartam csinálni? Bocsánat, kérek. Mit akartam csinálni? Egy ilyet. Mert én vagyok a Peti. Vagy nem. Különben Péter is vagyok. Csak ti ezt nem tudtátok. Hihihi, de nem vagyok vicces. És itt azt hiszem nincs annyi mobe. Vagy ebbe kevesebb legalábbis. Hihi. Bedebelok. De ronda ez a fa. Mindjárt vissza is rakom. Nem engedtem meg neki, hogy ide jöjjön. Ki ez a fa? Te, bocsánatot kérek, hogy megütöttem a mikrofont. Csak elfelejtettem, hogy van az is. Igen, mert van egy új Genius flashem. És nem csináltam róla unboxing videót, mert az egyik haverom már csinált róla. Adam videó. S-sel a végén. Adam videó S. Ugyanolyan jó, mint én. Még lehet jobb. De nem biztos. Igen, egy pár viccet is tőle loptam el. Vagy mondjam el. Nem tudom, de egyedi vagyok. Mi egyek vagyunk, vagy kettők. De az a lényeg, hogy megegyem a kenyeret. Mert én vagyok a Hexa videó, meg a hozé. Nem vicces. Igen, mert ezt éjjel közepén kell építeni a házat, hát ha megtámad egy mob. Ez az első rendű szabály. Ha nem éjjel építetek a házat, én agybajt kapok. És az nem jó, ha én agybajt kapok, nem... De az jó. Nektek jó? Nem kell többet hallgatni a zenét. Nem zenét. Videó. Mit csinálok én? Videókat, ja. Nem kell többet néznitek. Ezt a csúnya. Nem vett észre. Mekkora egy rakat kaki. Ezért szeretjük. Na. Viselkedjél. Nem tudnak célozni se egy pont még ebbe a patchben. Nem tudnak célozni. Hihihi. Na gyere ide. Anyám. A tiéd. Na.
Beüt. Most nem, mi kemények vagyunk. Látjátok? Nem támad meg a zombi. 1.7-ben már itt jönnének az invázió. Zombi invasion. Miért? Most én megtettem, hogy a éjjel közepén építem a házamat. Minecraft kezdőknek. Mekkora lenne egy olyan videó, hogy Minecraft profiknak? Na, egy ilyet fogunk csinálni. És akkor azt fogjuk megmutatni, hogy hogyan kell egy fát kivágni. Hát most... Van egy barátom. 2. Vagy 3, mindegy. Most nem, most homokból lett. Sok buza. El kell majd őket vetni. Jaj! Még milyen jó, hogy itt víz van. Ez egy kocka. Nem, ez játék. Majd csinálunk egy nagy Minecraft kockát. Egy fakockát. Ami 15 fából áll. Vagy még többől, mert ugye ki kell dolgozni tökéletesen, hogy ne adjuk vissza az eredetiségét. Majd még kell rá ablak. El ne felejtjem. Na, ez az. Így kell csinálni. Ezt a kombót. Nincs tető, nem kell tető. Minek? Nem állunk be. Még egyelőre. Ma az első éjszaka milyen szép kis otthonos házat sikerült összerakni. Mennyi egy éjszaka meg egy nappal. Hoppá! Na sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. Császtok! Hexádron voltam. Vagy Hexa, akinek hogy tetszik.